Tovább sima M8 Competition. Még durvább. Atya világ. M8 Competition. Erdei Petivel. Peti egyedül mész, de azért majd rúgjad már neki, nagyon szép hangja van. Ilyen van, More? Ilyen van? Hát ilyen nincs. Egyedül megyünk, beugrik. Ne! Engedjük már tovább, hát ezt nem hiszem el. Meg akarom nézni a két M5-ös meg M8-as. Erről beszélünk. Nem hiszem el.